Szaporán lépdelünk, minél hamarabb érjünk a víznyelőhöz, hogy indulhassunk vissza. Kuhu me siis päriselt läheme? Elefanten haudasmaa. Vau! Shhh, säästy. Õigus. Ja kuidas me Toodost lahti saame? Mä tiedän. Nézzenek csak oda! A romantika bimbózni kezd a szavannán. Örvendeznek majd a szüleitek. Már is eljegyeztétek egymást. Anteeksi, kuinka? Megkérted őt, eljegyezted, ő a menyasszonyod. See tähendab... Azt, hogy egyszer majd feleségül vesz. En voi nähdä häntä. Hän on ystäväni. Jaa, see oleks liiga veider. Hát sajnálom, hogy ki kell ábrándítsalak benneteket, tubicáim. Nincs más választásotok. Ez a hagyomány, időtlen idők óta. Kun minä olen kuningas, se on eka, joka häipyy. Addig nem, míg itt vagyok. No sitten saat potkut. Nem rossz ötlet, de azt csak a király tehet. Aga ta on tulevane kuningas. Jee, ja te teet niin kuin mä sanoin. Még mit nem? És ha így viselkedsz, én mondom, csapnivalóan rossz király lesz belőled. En ole samaa mieltä.